Megadhatjuk a számunkat? Igen, persze. Állok ott is így. Legszívesebben belebasztam volna minden három nőnek a fejébe, de nem kicsiket, tehát és lehet, hogy abból 5-6 is lett volna. És sajnos nem tehettem meg, és ez idegesített igazából. Büntetőt szétcsaphatnám ezeket, akkor lenne jó érzésem. Az a jó világ, hogyha így... hogy nem lenne, tehát így valahogy lennének még ilyen... Nézőiet nem lehet. Ilyen nézőt is. De amikor legjobb engem is, lehet már megöltek ilyen. De megkapja ez a három nőci, vagy a izé, mert megdugja, és ez egy nagy spúrgeci, még a csajával is kifizetett a számlát, akkor ment el, és ott ült a baráta, és mondta, hogy csajom, majd fizetes ki, és megy el. Tehát szóval azért megdugja őket, écesek lesznek, aztán ezért. Ezt egy csúlyi van, aztán meg gondolkoznak, hogy hát mégse jó a pénzes pasi, mert egyszer leszopatod, bazd meg. És még meg sem mosta, mert akkor a király. Tényleg az van szerintem, nem mostja meg, mert úgy van vele, hogy mi a gecim lesz. Még ő örüljön azért, mert beülhetett a kocsiban, még mert pont meg fogom mosni, bazd meg egy nő miatt, ez hülye, bazd meg. Még az előző menstruált fél rajta van, bazd meg, és nyomja már a másik szájába. Aztán mossa le, hülye kurvák. És így van vele, bazd meg. Az meg nem érti, bazd meg a csaj, hogy forint nélkül szállt ki az egészből. Mert el lett egy szopás után kinyitotta az ajtót, aztán hellóka van. Hellóka, nyalóka. Annyira puták, hogy nem tanulnak, ez idegesít, hogy nem tanuljál meg, hogy a srácok, akiknél pénz van, megbasszák és kibasszák. Ilyen kurva egyszerű, nem fog elvenni feleségül, vagy évekig tartani, hanem ott van mellette 10, és maximum kap egyszer egy pulóvert az első nap, kap egy pulcsit, meg elviszi a Leroyba. És este meg segbe basszák 5-en. És nem jön ki, bazd meg az egész egyenlet, mert a vizitdíjra többet fizet, mint az egész volt, amire összevarják a seggére. Igen, kap egy pulcsit, amit nem tudja vinni az orvoshoz, hogy ennyi volt az egész buli, nem lehetne becserélni. És nem tanulnak, és nem tanulja, hogy a havernője is így járt, meg az összes szutymák, hogy mindegyiket csak megbaszták, hazaküldték, megbaszták, hazaküldték. És forint nélkül szállnak ki, bazd meg ezek a nők, érted? És nem tanul, egyik se, ez idegesít. Nem baj, bazd meg, majd megtanulják. Szép lassan, bazd, mindegyik. Már 20-ba szalad bele, és hát inkább jobb lett volna a jó fejszörfös, vagy valaki, aki még többet fizet. A csóró bazeg többet fizetne, az még pedálozni akar, hogy úgy végre megbasztatom a jó nőt, és akkor mozi meg, jaj, mi viszed a virágot, az meg tényleg az, vagy belevasz, tűnőce van. Tűncé van kicsi. Az a golyón ér. Most hozok szólás. Ez már így meg, az már nagyon meg. És tudod, mi legidegesítőbb még? Hogy sokat gyökér, és a nők azt hiszik, hogy gyökerek a fiúk. És azt hiszik, hogy én is akár az vagyok. Közben nem tudják, hogy ő a fasz, és ő fogdossa ki a gyökereket. És valójában nem erről szól a világ, mert vannak jó fejek, meg szarfejek. Ő meg kifogja a sejmes köcsögöt, bazd meg, aki természetesen szarfej. De milyen legyen, bazd meg. És valójában nem mindenki ilyen. És levonja nagy tanulságot. Gecik a pasik. A pasi szóra úgy ki vagyok, bazd meg. Az az igazi, tudod, ezek a nőcskék, mondják, tudod, a pasim. A pasim. Anyád. Fúj. Nem, a pasi az annyira idegesítve egy szó, bazd meg. Az igaz. Pasi. Igen, én nem a pasi vagyok. Tényleg. Nem a... Mert a pasi az ilyen... Igen, a fizető kúrom. Az. Fizető kúró. Rácsörgök, és még ő halad. Barátja vagyok, vagy mit tudom én. Bármit. Igen.
Igen, de egyébként a nőcskék... Rógerom, hogy mondják, hogy a rógerom. Nem, egyébként meg lehet figyelni, mert itt nőszerelmes, és tényleg rendben van a kapcsolat, nem mondja ki ezt a szót, hogy pasim, hanem azt mondja, hogy a cicám, a babám, vagy tök mindegy, bármit mond, de pasi szót, az tényleg csak a ribik mondják, akiknek csak a kúrójuk. Nem használják, csak tényleg a izék. Pasi. Ja. Nincs voltam most pasi.